Na sziasztok! Ez most egy ilyen vlogos, vagy inkább ilyen helyzetjelentős rész lesz, soha nem voltam még a Pride-on, viszont a pénzünkből, kormányunk, illetve urunk és parancsolónk olyan marketinget épített köré, hogy úgy éreztem, illetlenség lenne kihagyni. Már a kávénál bemondta a metró, hogy ha tehetjük, szálljunk le, mert a Deák tele van, szóval az Astoria felől támadunk. Már egyelőre megakadtunk az Astoriánál rendőrsorfal miatt. Ha itt vagy valamerre, addig írd meg kommentben. Na, és akkor úgy néz ki, hogy a Szabadsághidat sikeresen elfoglalták az ellentüntetők, szóval másfele megyünk. Ha esetleg úgy érzed, hogy felesleges a munkát, gondolj azokra, akik az arcfelismerőt telepítették az útvonalra. Rengeteget kísérletezek a formátummal, hogy mi legyen a csatornán, de azt azért meg tudom ígérni, hogy mindennapi politika az semmiképpen nem lesz. Viszont szerintem a tartalomgyártóknak van egyfajta erkölcsi felelősség a társadalom felé, és minél nagyobb valaki elérése, annál inkább. Nyilván az én kis hobbi csatornám csepp a tengerben, de ez az, amit én tudok csinálni. És ezzel tényleg nem azt akarom mondani, hogy bele kell folyni a mindennapi politikába, de hogyha olyan alapvető jogtiprás történik, mint a gyülekezési törvény, akkor igenis fel kell mutatni a középsúlyot a hatalom felé, hogy a lófasznak is van ám vége. Na, és a monológon közben utolért minket egy másik kamion, amit tudom, hogy nem kamion, de mindenki kamionnak hívja, szóval itt egy újabb kamion. Mindenki táncol, szól belőle a zene, amiből ti semmit nem fogtok hallani, meg copyright reason, úgyis ki fogom cserélni. Na jó, leültem egy kicsit pihizni, mert ki vagyok, mint a kutya és forróságban. És közben azon gondolkozom, hogy itt vannak a Pride legnagyobb hívei, akik minden évben kint vannak a mi hazánkosok. Lefoglaltak maguknak egy tök jó kis nézőhelyet, erre nem arra megyünk. Szegények, idén nem látják a Pride-ot, frankon sajnálom őket. És közben megérkeztünk a Ferenciekre. Őszintén keresem a gyerekekre veszélyes elemeket, de úgy tűnik, hogy megint valami kormánypárti rendezvényen lehetnek. Azt a rohadt mennyi Brüsszelből pénzelt ukrán poloska. De frankon érdekelne, hogy mennyi az első Pride-ozó, rengeteg embertől hallottam, hogy csak azért is. Ott meg golyalábozók. Hú, és azt hiszem, hogy nem készültem eléggé. Kénytelen vagyok kiállni és inni egy hideg kávét. És addig ellentüntetőket sem láttam. Nem mondanám erős próbálkozásnak, de ketten próbálkoznak. Jönnek a kutyák! De frankon rohadt jó a hangulat, főleg amíg a zene közelébe maradsz. Mindenki táncol, jól érzi magát, tök jó. Nagyon durva, hogy amíg vártam a kávéra, azelőtt mondtam ugye, hogy nézzétek mennyi ember. Azóta eltelt 20 perc, és nem akarnak elfogyni. Tényleg soha nem láttam még ennyi embert, beleértve a netadós tüntetést, meg augusztus 20-át, meg mindent is. Oké, már jócskán fent vagyunk a hídon, és a tömeg csak nem akar elfogyni. A másik irányba meg megsatszolni nem tudom, merre lehet az eleje. Ó, wow, most kaptuk a hírt, hogy a Deákot még el se hagyta a tömeg vége. Közben megtaláltuk, merre jár az eleje. És ott végig, meg végig, meg végig, meg végig. Mindenki fosott amúgy a rendőröktől, de az van, hogy akik kint vannak, tök kedvesek, rendesek, útbaigazítást adnak meg minden. Próbáltam rájönni, hogy miért nem látom az ellentüntetőket, aztán most látom az interneten, hogy vannak kb. 8-an, teleobjektíven meg nem annyira erős, hogy ilyen távból kiszúrjon annyi embert.
Eléggé beszorultunk itt a híd végén, remélem azért lejutunk. Ott meg egy rendőrségi autó kamerákkal meg minden, aztán hogy ennyi embert hogyan akarnak megbüntetni, az egy tök jó kérdés, de legalább segíthetnek a tömeg megszámolásában utólag. Ó, és közben beért minket még egy ilyen zenekamionszerű ami marha jó, mert itt a tűző napon azért kezd elmenni a lelkesedésem. Újabb golyalábosok, meg hozzá egy kis zene. Vajon ez lenne a gyerekekre veszélyes, a táncoló, magukat jól érző emberek? Értem, hogy az lenne a cél, hogy otthon egy latex buslakodóval mindenki rettegve nézze a híreket, de na. Oké, nem bírom tovább, rengeteget sétáltam, tűzött a nap, elfáradtam, és azért mégiscsak szobanövény vagyok. Lassan majd abba hagyom szépen a rögzítést, de azért csak jó lenne látni, hogy merre a cél. De azt azért csak elmondom, hogy sok évnyi folyamatos szégyenérzet után az elmúlt időszak eseményei azért baromira reményt adnak, és a mai alkalom felrakta az ira a pontot azzal, hogy tényleg van arra igény, hogy Magyarországból egy európai ország legyen. Tök jó, nagyon élem. Nem vagyok amúgy meleg, vagy roma, vagy mozgássérült, vagy a fene se tudja, kiket kell még gyűlölni. Egyszerűen csak gyerektelen, középkorú-szerű budapesti. Így aztán emiatt én is kiirtásra váró poloska vagyok, mint ahogy előbb-utóbb mindenki az lesz. Próbáltuk már a fasizmust, szerintem éppen elég volt belőle. Nincsen vége. Tényleg az, hogy előbb-utóbb mindenki sorra kerül. Most kell megállítani ezt a dolgot. Jöjjön akkor egy utolsó sprint, vagy mi? Ó, és itt van minden tüntetések kabalálata. És igen, megcsináltam. Az ott már a cél. Ha tetszett, amit láttál, dobj egy lájkot, iratkozz fel, és jövő héten valami a csatornához jobban illő kontenttel találkozunk. Sziasztok!